ülések alá helyezzék. Kérjük foglalják el ülőjéket. Magyarul is szép jó napot, hölgyeim és uraim! Lezsovics Gábor kapitány úr és Juan Perez első tiszt nevében köszönjük Önöket ezen a Wizz A321neo repülőgép típusú fedélzetén. Repülési időnk Athénba 1 óra és 30 perc lesz. Készülünk a felszállásra, ezért kérjük csatolják be biztonságügyünket, kartámlákat hajtsák le, napellenzőket húzzák földesek és a asztalkákat hajtsák fel. Az én nevem Jani, én lesz a mai járatvezető légütés kísérő, és elől Máriával fogunk dolgozni, hátul Jana, Szemet és Oleg fog gondoskodni az önök kényelméről, de legfőképpen biztonságáról. Köszönjük, hogy a mai útjukhoz a Wizz légitársaságot választották, most kérem dőljenek átra és élvezzék az utazást. 2 exits are in the front, 2 kijárat a kabin elején, 4 exits are over the wings, 4 kijárat a kabin közepén, 2 exits are behind the wings, 2 kijárat a szárnyak mögött, and 2 exits are in the rear, 2 kijárat a kabin végén. The event of evacuation it is important to leave your luggage and follow the flow pass marking which will guide you to the emergency exit. Vészhelyzetesnél fontos, hogy hagyják át a csomagjaikat és kövessék a padlófénysor, megmutatja az utat a legközelebbi vészkijárathoz. Please take a moment to locate the exit nearest to you, keeping in mind it may be behind you. Kérjük, jegyezzék meg az önökhöz legközelebb eső kijáratot, figyelembe véve, hogy ezek ellenőrök mögött is lehet. Now we are going to show you how to use the seatbelt. Most bemutatjuk a biztonsági üveg használatát. To fasten your seatbelt, push the ends together and tighten it by pulling the loose end. To unfasten, lift the cover of the buckle. Csatolják be, és állítsák feszes a biztonsági üveget, kicsatolni a fedőlap felemelésével lehet. Now we are going to show you how to use the oxygen mask and how to put on the life vest. Most pedig bemutatjuk az oxigénmaszkok és a mentőmellények használatát. The oxygen mask are located in the panel above your head. Az oxigénmaszkok a fejük fölött lévő panelekben található. In case of loss of cabin pressure, the oxygen mask are automatically released. Ha csökkenne a kabinnyomás, az oxigénmaszkok automatikusan kiesnek. When released, pull the nearest mask towards you, this will activate the flow of oxygen. Miután a maszkok megjelennek, rántsák maguk elő a legközelebb esőt, ezzel aktiválva az oxigén áramlását. Before when you put the oxygen mask, please remove your face mask. Mielőtt felvennék oxigénmaszkot, kérjük távolítsák el arcmaszkjukat. Place the mask over your nose and mouth, secure the strap and breathe normally. A gumiszalag segítségével erősítsék a fejükre úgy, hogy orrukat és szájukat befedje és lélegezzenek nyugodtan. After putting on your own mask, please help anyone who may need your assistance. Miután saját oxigénmaszkot felvették, kérem segítsenek az arra rászorulóknak is. Your life vest is located under your seat in the seat bag. A mentőmellények az ülések alatt találhatóak zárt tasakban. Do not remove it unless otherwise instructed. A mentőmellényt csak akkor vegyék elő, ha erre utasítást kaptak. Remove the life vest from the pouch and pull it over your head. Szükség esetén a mentőmellényt vegyék ki a tasakból és bújtassák át rajta a fejüket. Attach the strap to the hook in front and pull it tight. A hevedet előcsatolják össze és erősítsék a derekukra. After leaving the aircraft, pull firmly the red handle and the life vest to inflate. A repülőgép elhagyás után rántsák meg a piros ület és a mentőmellény felfújódik. The life vest can also be inflated by blowing into this tube. Ha szükséges a mentőmellényt, ezen szelepen keresztül is felfújható. Infant's life vest should be inflated still inside the aircraft. Csecsemők mentőmellényét mindig a repülőgépen kell felfújni. For further information, you will find the safety instruction card in the seat pocket front of you, which contains the important safety features of this aircraft. Kérjük, tanulmányozzák az ülésebekben található biztonsági tájékoztatót, amely bemutatja a fedélzet biztonsági berendezéseit, azok elhelyezését és használatát. Thank you for your attention, thank you cabin crew. Köszönjük a figyelmüket és a személyzet közreműködését. Ladies and gentlemen, you may now continue using your electronic devices flight mode only. In case the device doesn't have a flight mode, it shall be switched off and remain switched off for the whole duration of the flight. Laptops and any other large electronic devices will be stored for takeoff landing whenever the seatbelt sign is on. Charging electronic devices on board is forbidden. Should you have any problem with your device, such as overheating, smell or smoke, please inform the cabin crew immediately. Thank you for your attention. Hölgyeim és uraim, most már használják elektronikus eszközeiket, de kizárólag a repülőgépes üzemmódban. Amennyiben az ön eszközén nincs ilyen üzemmód, megkérjük, hogy kapcsolják ki és tartsák kikapcsolva a repülés teljesítő tartalmon. A laptopjaikat és nagyobb elektronikus eszközöket most már jelzenek el biztonságosan a fel- és leszállás idejére, illetve amikor az üveg becsatolására utaló jelzés világít. Elektronikus eszközök fedélzeten való törtése tilos, ha bármilyen rendellenességet tapasztalnak eszközükkel kapcsolatban, például túl melegszik vagy füstöl, haladéktalan értesítsék a személyzet bármely tagját. Köszönjük figyelmüket!
passenger, please take your seat. Cabin crew, takeoff. mai jártunk
kívánunk! Ladies and gentlemen, the captain switched off the fasten seat outside, but for your comfort and safety, we kindly recommend you to take your seats, as the turbulence may occur at any moment. Also, we would like kindly remind you that smoking and consumption of your own alcoholic beverages is strictly forbidden on board of the aircraft. Should we restart our Wizz service with your innocent selection of incredible products, and for now, sit down, relax and enjoy. Thank you. Uraim, a kapitány úr lekapcsolta a biztonsági úttaló jelzést, turbulencia azonban bármikor előfordulhat, ezért kérjük füleinket ülve, tartsák őket becsatolva. Társa csomagtárlókat kérjük óvatosan, és aki nehogy valamelyik kieső társajellést okozzon. Mosdófostételekkel vannak felszerelve, bármi nemű gajzasított kincsérlet, bűncselekménynek minősülés, a vizen jövőbeli járatban való törlése járhat. Utasi mobilőség fölött található, túlsán segítségre lenne szükségük, kérjük forduljanak a személyzet bármely tagjához. Köszönjük! Athén repülőterén kérjük termékbeszélőjékre, csatolják be biztonsági őket, kartáblákat hajtsák le, napellenzőket húzzák bőrések és asztalkákat hajtsák fel. Még egyszer kérjük tanulmányozzák a biztonsági kártyát, amely az önök előtt állt ülésoknak van elhelyező, és bemutatja a biztonsági eszközök elhelyezését és használatát. Megkérjük az első 18, 19, 22. sorvészjáratok mellett ülő kedves utasaikat, minden csomagjukat a felső csomagtárlóba helyezzenek elő leszállás idejére. Esetleges vízkörültés esetén kérjük csomagjaikat hagyják a fedélzeten. Köszönjük!
just aztán szépen szállni switched off. Be careful when you open the overhead compartment, anything that falls out that gives injuries. Please keep your electronic devices flight mode until we open the doors. Smoking is allowed outside of the designated smoking area. Captain Leszowicz Gábor and First Officer Perez Juan, thank you for choosing to fly with Wizz Air. We wish you a pleasant stay in Athens. Thank you. Goodbye. Hölgyeim és uraim, üdvözöljük Önöket Athénban. 20 perccel a rendes leszállási idő előtt délután kérjük. Maradjanak ülve biztonságokat becsatolva, amíg az erre utaló jelzés világít. Belső csomagtárlókat kérjük óvatosan nyissák ki, nehogy valamilyen kieső tárgy sérülést okozzon. Elektronikus eszközeiket kérjük tartsák repülési üzemmódban az ajtó nyitásáig. Dohányozni a repülőterén kívül az arra kijelölt helyen lehetséges. Leszowicz Gábor kapitány úr és Perez Juan első tiszt nevében köszönjük, hogy a mai útjukhoz a Wizz Air légitársaságot választották. Reméljük, mi hamarabb viszont látjuk Önöket járatainkon. Kellemes időtöltést, biztonságos hazautat, viszontlátásra!